óriás rejt az ég. Ahogy vászol fel és elcsikkensz, hogy a föld ott elcsukorodni kezd, ez a pillanat az, ami ráébresz, miért a próbált szempont. Mikor ott fönnyászol, semmit nincs, a próbokból a tékon nincs, amiket kívültálsz, de majd nincs, csak jársz, és kelsz, és végre vágyat lesz. De kelj, mások nem látok itt elsőkor, és egyszer csak szörnyű, óriás asszony várol rád. Szörnyű, óriás asszony vár az ajtóban rád. És a házban fogadni vendéged, közben óriás mellére pont téged. Csodák várnak, amiről eddig nem tudtál. Kinyílt az ég. Mikor éppen összebarátkoztok, mikor érzed nem vagy egy apron pont, jön egy igazán nagy, aki annyit mond, hogy téged most megesz. És a gyomrod költ, szíved fel, hogy senkit nincs, tudódnak kell. Milyen jó volt lenni, és tűzelj, amit ott hagytál, hogy ne jobbál. Hát, hogy mit tudsz és most, és a habszállod az, hogy nem látod, hogy nem hagytál. Akkor össze és édes anyád az ajtón áll. A ház egy egész világ, ami téged ide vár. És most csak felnézve, bár csak élnél két helyen egyszerre, de most itt vagy, s az, aki voltál, mégis más. Nyílik az ég, csupa óriást rejt az ég.